How the Hungarian language has evolved over time. Kewi aptoneola, luhei koko, csekauka wihim wihita, se enakanom. Ürkületben ott leszek, vigyáznám, hey, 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 öreg Isten vigyázott léptemet, ott csatárban nevedet kiáltván, hey, hey, hey. Látjátok felém szüntükkel, mik vagymuk? Isa, por, somó vagymuk. Mönnyi miloszben törömtevé elevé miű isemüköt Ádámot, és adotta valá neki paradicsumot. Idézek mi lehet, ez széles föld felett, szent dolog az végeknél. Holott ki keletkor, a sok szép madár szól, kivel ember úgy. Orsi vagyok, 23 éves, Magyarországról jöttem Budapestről, és jelenleg Pristinában élek, Koszovó fővárosában. 3 hónapja.